Így lásson, aki látni akar. Hagyom megráncosodni szépen ezt az arcot, ha már szilánk se, ököl se roncsolta szét, s nem taposták le durva póklába közönösen. Hadd lásson, aki látni akar a gesztenyelombok emlékezetéből kikopni csöndben, s ebből a városból is, amely taszigált, ölelt, ámított, lebegtetett, Szemem a szobrok arcáról, ma is a tornyokéra vándorol. Aztán az égre s vissza, kialudt tüzeket lát az elüszkösödött királyi várban, és vérben vonagló tömeget az országház körül. Hadlásson így, aki látni akar, tonnás halánték csonttal ballagni a mindennapi sötétség felé, mielőtt még a lámpák, mint emlékmécsek, kigyúlnának. Lehettem volna léha szökevényit, szemfüles világtanú, de szavak, hóförgetegek és botorkáló esők barátja lettem inkább, aki hátra hátracsavart fejjel is a maga megtéríthetetlen álmát álmodja végig, a félresiklatott remény évszázadában az erőtlen szabadokét. Még jönnek évek, talán még jönnek, de aki látni akar engem, így lásson majd gyöngén is, erősnek, az ég sátorponyvája alól kilépni végleg. Megőrzött arcomonna a ráncok, mint költők összegyűjtött versei, távozásommal hódítsanak. Megáll még tán egyszer a gőgös város is bevalhatatlan gyászát elrejteni